Ha egy kis nyugalomra, feltöltődésre vagy természeti élményre vágyik az ember, a Szegedi Füvészkert ideális úticél, akár egy csendes séta, akár családi program keretében látogat el ide. Az üvegházakban sétálva megcsodálhatjuk a mediterrán kertet, a kaktuszgyűjteményt és a trópusi üvegházat is, ahol orhideák, pálmák és egzotikus növények között barangolhatunk. Az egyik legkülönlegesebb része a japán kert. Ez a békét és harmóniát sugárzó terület a távol-keleti kertek hangulatát idézi meg. Itt kis fahíd vezet át a tavon, ahol aranyhalak úsznak. A vízesét csobogása pedig tökéletes hátteret ad az elmélyüléshez. A japán kert nem csak esztétikai élmény, de a japán filozófia és természetközeli gondolkodás jegyeit is közvetíti. A gondosan elrendezett kövek, fák és vízelemek a természet és az ember közötti harmóniát szimbolizálják. Akár egyedül, akár társas program keretében érdemes átadni magunkat a természet adta csodáknak, mert biztosan pozitív élménnyel térünk majd haza.